Eljük a motor. Srácnak még kiderült, van a 99-es haladérót szerelni. Бывает запрессовывается сальник, у него здесь бортик есть. Есть, нету, надо смотреть. У сальника бортик. Igen, azt én azt magyarázom. You are the boss. Boss, yes, boss, Te rugós tagolsz. uchrashganda tayyor turaman. Devor, bedor va beozor. So'zlagin aniq muntazirman. Men o'zim Elmentetted ezt a címet? És még balra lakni mostanában. Akkor nem mentem el. Ez egyfajta felvilágosító központ, ahol elmondják az embereknek a drogoknak és a italnak a káros hatásait. Segítsetek már neki, van egy gomb itt a bokámon, meg kéne nyomni. Ez 68 cent. Ja, még magasabb. Menjünk a konyhába, Péter. Hol megyünk, László? Konyhába. Az legfontosabb, a szentélybe menjünk. Én is jól nézek ki, jó a motorom, ez jutott nekem. Ja. Most mutasd a szívecskétek. Oké. Yeah. Guitar. From the Iron Maiden. And this is, I don't know, the man with the bird. With the phone. Он орла держит. Donkey. What's this? Something like this. Oh, you know? This is what is called? Biz bo'lmasak, nega shuncha qo'yasiz?
Már régóta van, ígyunk egy sört, egy pivót, egy cervecát, egy pivát, de senki nem akar velem sörözni. Mindenki csak sétafikál, ebbe a szép kis kerthelységbe, parkban. Én meg megdöglök egy sörét. És már nagyon álmos vagyok, nem aludtam már 2 napja. De jó vagy. Igen. Mit játszotok ugyanazt? Nem, hát te nem érsz, én vagyok alul. Ja. Gyors vagy. Menjünk és húg valamit. Azt kérje barátom. Sütiből egyet. Sikornak. És most meglátjuk, hogy valóban sikerült a fiúknak megjavítani a motorkerékpárt. Megkeressük a fiatal urat. Nem baj, majd valakinek odaadom. Na, akkor próbáld ki, Peti, a motort, ha már kifizetted. Lehet, hogy csak ki van támasztva egy borttal, érted? Fölveszem, hogy a Peti magára borítja a motort. Fölvettük a kapcsolatot az UNICEF-fel, és hogy ott segítsenek nekünk olyan gyerekekkel találkozni, akiknek apró ajándékot tudunk vinni, ceruzát, vonalzót, radírt, színes ceruzát, zsírkrétát, apró játékokat, tollakat, és hogy hát ezzel felvidítani őket. És az a Simkent volt az a hely, ahol nekünk az UNICEF-en keresztül tudtak adni egy címet, vagy hát végül is egy kontaktot, akivel egész úton tartottuk a kapcsolatot, nagyon sokat segítettek nekünk ott is, és ezért volt ez a Simkent nekünk a mi útunk folyamán egy célpont, és hát ami probléma volt, végig odáig, tehát ahhoz kötött bennünket. Megérkeztünk, és a tábornak az igazgatója egy hölgy volt, aki egyszerűen annyira nem tudott minket hova tenni, hogy mi mit csinálunk ott, mit keresünk ott, és egyáltalán, hogy mi létezünk és ott vagyunk, hogy így nagyon ellenszenvesen fogadott bennünket, tehát ilyen nagyon-nagyon határvonalat húzott, nem is nézett ránk, ott a gyerekek, és hát egy nagyon érdekes játék volt, amit mi Petivel, mint játékos lelkek azonnal beálltunk, hát egy 10 perc múlva a gyerekek ott lógtak rajtunk, ahol testrészünk volt, a fejünk tetejére is másztak, ott rögtön kitalálták, hogy akkor fotballozzunk, akkor ott már nem volt ilyen, hogy szabály, nem szabály, nincs videózás, mindent fölrúgtunk, és ott a gyerekekkel elmentünk focizni, hát egy negyed óra focizás mellett motoros ruhába, persze a csizmát levettük zokniba, ott a tarlón, hát egy élmény volt. Befejeztük, leültünk, örültünk, hogy élünk egyáltalán, és tényleg a végére átadtuk az ajándékot, azt az örömöt a gyerekeknek, az ajándéknak is nagyon örültek, de amikor itt felvetettük az egyik ott lévő gondozónak, vagy hát egy illetőnek, hogy
igaz, hogy nem lehet a motorokhoz odavinni őket, de hát mi mégis azt gondoltuk, hogy akkor megmutatnánk nekik a motorokat. És mondta, hogy persze, nem gond. És a gyerekeknek mondtuk, hogy gyertek, megyünk motorokat nézni. Közös nyelvünk az a mosoly volt leginkább. És kézjelzést tudták, hogy valahova megyünk, meglátták a motorokat, de nem volt alkatrész, ami leszedhető, amit nem vettek le a motorról. Nem volt olyan, amit ne próbált. Tehát az én XL-es kabátomat fölvett egy ilyen 3 éves kisfiú, aki az ujjába bedugta a testét, tehát hogy az hihetetlenül nézett ki. Igen, fölvette a bukot is, hogy így eltublott szegény srác. Hát iszonyatos öröm volt nekik, és tényleg annyira élveztük ezt, hogy nevettek, mosolyogtak a végén. Ez az igazgatónő nem győzött bocsánatot kérni tőlünk, és tényleg nekünk is nagyon jó esett az, hogy ő is látta, hogy nem azért mentünk oda, mert mi sztárok akarunk lenni, és mi bőkezen eljöttünk. Tényleg iszonyatosan jó élmény volt. Nagyon jó volt látni őket, hogy és nagyon sokat nevettek. És az érzés, amikor így például volt egy rész, amikor leültünk pihenni, és ezek a gyerekek kinéztek négyünk közül mindenkinek, és mindenkin lógott vagy 8 ilyen kisrác. És megtöröltem a homlokom, egy kisrác itt állt mellettem, elővett egy papírzsebkendőt, és elkezdte törölgetni a homlokom. Majd itt csináltam egy ilyet, hogy befújtam a pólómba, aki itt állt kisrác, az kihúzta a pólómat, aki itt állt, az befújt a pólómon, és így azt nézték, hogy mit tehetnének. Az egyik simogatta a hajamat, másik törölgette a homlokomat. Volt, aki a kezemet fújt, hogy így látszott, hogy olyan szeretet hiányuk van. Hát de vicceltek is egyébként, mert jó minden második fotón ott volt az amárfül a fejük előtt. Saját magukat is utána fotózták, saját magukat nagyon sokat. Meg rajtam konkrétan volt egy kislány, aki végigfogta a kezemet, de mindegy, az volt a lényegnek, hogy csak belem lehessen, és végigfogta a kezemet az 1 órán keresztül. Meg ott, ahol lehetett, az ölembe ült, meg hogy vegyen föl, meg nagyon látszott, hogy... Akkor véget ért az egész, mindent visszatettek oda, ahonnan elvettek. A fényképezőgépeinket elvitték. Nem azt mondom, hogy nagy értékek, de hát azért egy jó minőségű fényképezőgépek. Csináltak vagy 200 darab fényképet egymásról, pózoltak. Nagyon ügyesek. Igen, hihetetlenül sok, és mindent, bukót, ruhát, kabátot, szemüveget, mindent visszatettek az eredeti helyére, és mindent úgy hagytak, ahogy volt, nem tettek kárt semmiben. Iszonyatos öröm volt a végén. Kicsit elmentek a Vidám Parkba arra, igen. 2 órára. Kiosztottuk az ajándékot, hát a sorbanállás az így, de te az előbb voltál. Az nem én voltam, az ő volt. És látjuk a zsebéből lógott ki a ceruza. Majd kinek nincs ceruza, és így dugja, nekem még nincs. De hol vagyunk megint? A szervízbe.